Öregem, kérlek, alássan. Á, szervusz, kérlek, alássan. Ó, nini, szervusz, mi újság, kérlek, alássan. Tavasz van, öregem, ez a legújabb. Már megint, kérlek, alássan, sütkérezzünk kicsit, amíg bírjuk. Te mesélsz, remek színben vagy, öregem, egyre fiatalabb leszel. No igen, kérlek, alássan, ebben a korban már egyebe sincs az embernek, mint ez a kis fiatalsága. Hehe, jól adod, öregem. Most kérlek, divatban van a legénykedés. Épp itt a sarkon találkoztam az imént a Feri kegyelmessel. Mondok, te jó színben vagyunk, kegyelmes uram. Kihúzza magát, azt mondja... Haj, egyszer vagyunk öregek. Hehe, nagyon jó, kérlek, alássan. Jó kedély, kérlek, alássan. Téged is asztalt, fiatalon, öregem. Neked mindig olyan jókat mondanak, remek legény vagy. Na hát, öregem, nincs igazam? Mondtam is a feleségemnek, tegnap üssekő mondok. Úgy még sose volt, hogy sehogy se lett volna. Nincs igazam? De bizony igazad van, hehe. Hát, hogy van az asszonyka, kezicsókolom? Már ahogy asszonyok lehetnek, ha minden jól megy. Csak a baj hiányzik neki. Tudod, te is így vagy az asszonykáddal. Nagy kujon vagy, öregem. Amíg lehet, kérlek, alássan. Alászolgálja, szervusz, kérlek, alássan. Szervusz, kérlek, alássan. Te ne arra, hogy kérlek, alássan, annyi mindenkit ismer az ember. Ki volt ez az úr, aki köszönt nekünk, kérlek, alássan? Ez az úr? Azt hittem, neked köszönt, kérlek, alássan. De hogy neked köszönt? Lehet, de én nem tudom, hogy ki volt. Nem tudod, ki volt? Honnan tudnám, öregem, mikor azt se tudom, hogy te ki vagy, kérlek, alássan? Hogy kérlek, alássan? Nem tudod, hogy ki vagyok? Romlik az a kis memóriánk, öregem. Lehet, kérlek, alássan. Ne haragudj, annyi dolgom volt az utóbbi időben, meg el is voltam utazva 5 évre, öregem, hiszen tudod. No, semmi baj, öregem, majd eszedbe jut a szép debreceni napok, öregem. De sokat ittunk a Bikában, öregem, de még mindig nem ismersz meg. Tudnilik, egy kis nehézség van, ugyanis ami Debrecent illeti. Ne törd már a fejed, a Hanák Rudi vagyok, na hát annyira megváltoztam volna. Á, a Hanák Rudi! Izé, de hogy is változtál meg, öregem? Úgy látszik, én változtam meg annyira, hogy már nem ismertelek meg. Az bizony meg lehet, öregem. No lám, az öreg Hanák Rudi. Hát mi újság? Mondjad csak, Rudikám, még valamit kérdeznék, ha nem haragszol, de igazán neved rossz néven. Nem tudod véletlenül, Rudikám, hogy én ki vagyok? Na ne bolondozz már, öregem, azt hiszed, részeg vagyok, ki akarsz próbálni? Hát a doktor Kulcsár István vagy. Aha, aha. Hát mindjárt mondtam neked, hogy egy kis nehézség van. Mindjárt gondoltam, mikor az asszonykát mondtad meg Debrecent, ugyanis én aglegény vagyok, és még sohasem voltam Debrecenbe. Mellesleg megjegyezve, de ne szólj senkinek, nem is vagyok doktor Kulcsár István. Igazán érdekes. Esküdni mertem volna. És ki az a Kulcsár István? Aj, ne is kérdezd, öregem. Utolsó egy ember. Jobb, hogy nem ismered. Hát akkor... Szervusz, kérlek, alássan. Jó mulatást, öregem.